az a interjút készítünk arról, hogy a fogyasztás az utóbbi időben, tehát az elmúlt 5 évben hogyan esett vissza, tehát hogy az embereknek a pénze, a szociális helyzete mennyiben változott. Hát én 2 éve dolgozom itt ebben a vendéglátó egységben, és az utóbbi 1 évben nagyon jelentős mértékben csökkent a fogyasztás. Hát ez pontosan annak köszönhető, hogy hát, ilyen a szociális helyzet. És az embereknek kevés a pénze, nem tehát, kocsmára így van. Tehát úgy 2 éve vagy itt, akkor azt szeretném még megkérdezni, hogy az italfogyasztás az hogyan változott meg? Tehát, hogy az emberek pénze elfogyott, mit fogyasztanak, rövidet vagy egyéb italokat? Az ital minőségtől, mint a fajtától nem álltak el, tehát mindenki ugyanazt fogyasztja, amit 2 évvel ezelőtt, csak kevesebb mennyiségben. Hát a rövidezés az csak a fiatalok körében népszerű. És az is érdekelne, hogy ez az új dohányzással kapcsolatos rendelkezések mennyiben befolyásolták a vendégforgalmat? Szinte semennyiben, legalábbis itt nálunk. Elfogadták, mai napig vannak olyanok, akik már csak azért is rágyújtanának ígyben, viccelődnek vele, de elfogadták. Igen. Jó, de értekezni, vagy hát egy interjút készíteni röviden, hogy az utóbbi 5 évben a fogyasztás mennyiben. Úgyhogy minden több pénzt valamit van megérhetésük, úgyhogy igazából érezhetően És még annyit kérdeznék, hogy a dohányzás, öntől is megkérdezném, mint tulajdonostól, a dohányzásnak a korlátozása, korlátok közé szabása, az mennyiben befolyásolta a fogyasztást? Nálam nem mondható, hogy befolyásolta volna. Igazából sokkal gördültem abban, hogy az egész átállásairól a tervező rendszerre, mint gondoltam volna. Igazából akik dohányoznak, azok azelőtt is mennek, azóta is járnak hozzám, úgyhogy igazából nem esünk vissza. És azt mondom, hogy nagyon gyakran nem lehetünk megdohányozni, és majd napig járnak ki dohányoznak, úgyhogy igazából azt mondom, hogy tudom szemünk egyre nem befolyásolni a Köszönjük szépen az abból az apropóból, hogy mennyiben esett vissza a fogyasztás, miről beszélnek az utca emberei, vannak gondolom vágyaik, álmaik, és azok mennyiben kerülnek itt napirendre, fogyasztás közben, tehát italozás közben, hogy erről megkérdezni, hogy tehát a helyi dolgokkal hogyan vannak megelégedve, és az országosan szoktak-e beszélgetni, politizálni? Megvan osztott, nem? Van akinek jó, akinek jó. Itt is megosztott. Van akinek tetszik az vittányi dolog, van akinek nem tetszik. Nem tudok mit mondani. Politikáról meg én nem szeretem beszélni. Hát általánosságokban akartam kérdezni, hogy politizálnak-e még az emberek, tehát hogy nem lett a csömörük nekik az elmúlt? Hát csömörük nem, csak vita van a végén. Vita? És a másik helyszínen is megkérdeztük, hogy a fogyasztás mennyiben esett vissza az utóbbi 5 évben. Hát észrevehető. Észrevehető? Jól észrevehető. És ilyen vendégcsalogató dolgok vannak, valami trükkök, vagy? Hát különösebben nem is nagyon van, azt mondom, talán igényre. Nincs rá igény. Nem nagyon. És az előző helyen is megkérdeztem, hogy a dohányzásnál behozott korlátozások, azok befolyásolták-e a fogyasztást?
Hát ezt én megmondom őszintén, ebben nem tudok beleszólni, mert én mióta nyitottunk, 10 éve elmúlt, Igen, akkor is nagyon dohányzó voltunk. igen. És volt, aki inkább örült neki, hogy azt mondja, kevesebbet szív, neki kell jönni kérésre hidegre. Igen. Szóval azt mondom, az nem olyan. Én legalábbis úgy gondolom. Akkor végeredményben elfogadták, elfogadóak voltak meg az hát emberek. már mondom előtt is, mi úgy is kezdtünk. Igen. Akkor köszönjük szépen erről a rövid életkép pillanatokról, hogy az emberek ugyanúgy politizálnak, fogyasztanak, bár csökkenő mértékben. És Ha isznak, jobban megnyílnak. hát ha isznak, jobban megnyílnak. Tehát a megfelelő konzekvenciákat levonjuk a nem elégedetlenek a magyar állampolgárok, annak ellenére, hogy az életszínvonaluk visszaesett, hogy ha finoman fogalmazunk. Ennyi. Film készítője is szeretne pár szót beszélni önmagáról, hogy hogyan került az intézménybe, milyen volt az addigi élete azelőtt, és milyen tragédia történt az életébe. Hát 1977-ben kezdtem a sportot, de Magyarországon 1970-ben kezdődött a japán karate sport. Akkor 17 éves voltam, akkor megtanultam a japánul beszélni. Elején olyan nehéz volt minden, de azért a Kiyoki Samasi, a japán karate mester, meg a többiek együtt vele sportoltam. És elmentem a tiragyárba. Aztán a 10. sornál mindig az ember teljesen levártam minden, és stb. Mondtam neki, hogy ez így legyen, ezt nem csinálta, és annyira dühös voltam, hogy nem tértem magamhoz, hogy teljesen minden kontény szerint, és akkor átugoltam a gépet, és véletlenül pofon vágtam az illetőt, és beleesett egy olyan stílusba, hogy hátra esett, és az a kis agykoponya megrepett, és ennyi centivel repett, és akkor teljesen minden, úgyhogy a sebben teljesen minden, meglátott, és megállt a szív. Kijöttek a rendőrök. Egy 150-10-es őrnagy volt, magyarul mondva, és azt mondták, emeljem fel kezemet. Felemeltem. És kérdezem, mivel ütöttem meg? Hát olyan kézzel ütöttem meg a karaték ütéssel, hogy azt magyarul mondva meghalt illető, de azt, hogy magyarul mondva lédik a halált csináltam. És 3 óra hosszáig kilódtak a mentősök, hogy visszajöjjön az. Visszajött az ember az életbe, bevitték a Orvosi Tudományegyetem, István kórházba bevitték, minden megrögézték, minden. Itt teljesen nagyjából felépült, teljesen minden, de nem tud magáról az illető. A másik esetben az meg tiragygyárban a munkaszálláson történt, azt mindenki le akart ide a rumcsákova, számon állnak híták, és akkor azt magyarul mondva csinált ilyen rumcsákot, és azt le akart ütni mindenki. De önvédelmet tanultam, és mondtam a csávának, hogy hagyja engem békém, akkor meg 2 évet tanultam karatézni. De azt, hogy feketőves voltam 2 évig. Utána leblokkoltam az ütését, és eltörtem az ideg ezt a gyűrűs ujját, úgyhogy a csont is kilátszott. És meggörnyedt, és teljesen, úgyhogy a hátul gerincét is eltörtem a 2 gerinc csontját, és eltörtem, és idegbénulást csináltam. De azt jelenti, az idegbénulás az, hogy az embernek a lolikájából, hogy a agysejtet nem érintette meg az, hogy ő meghallja, csak idegbénulást csináltam. És ezért 2 éve felfüggesztettek, 3800 forintot fizettem a büntetésért, utána 2 éve felfüggesztettem. Visszaléptem, vonultam, és az 1986-ban, akkor volt a Budapesten világbajnokság karaté, ott jelesre vizsgáztam, a Fulkó Kálmánnak, meg a Harmat Laci, meg a Balázs Zoltánnal, meg a Halász Ferenccel, együtt vizsgáztunk, meg többiekkel, és így megkaptam a 30 fokozatot. Most idejöttem a intenzív szállóba 92-be, akkor a Lombosi Laci, magyarul mondva, le akar ütni a kétbenes doronggal, ezt önvédelmet tanultam, és eltörtem a véletlen kezét. Csak hülyeség. Eltörtem volna, de önvédelmet le akart ütni teljesen. Utána mondtam neki, ezt nem szabad, de felmentem a szállóra, az osztályra, és ott a régi ápolók voltak, tehát mi ismerősek, és ott is le akart ütni mindenkit ilyen vasszéken, minden, annak meg megfogtam a kezét, és véletlenül
úgy sikerült, hogy darabtörést csináltam. De az az illető már nem él, már régen meghalt már. És akkor elvittek a kórházba, és megőrizték, és darabtörést csináltak. Én 14 évig tanultam ezt, 6 évig marációt tanultam, és biológiát tanultam. Tehát azt, hogy egy embernek a testfelépítését tudom fejből. Köszönöm szépen az interjút!